iskolát nagyon régen alapították. Intézménnyé válása körülbelül az 1800-as évekre tehető. Az idők folyamán több tagintézményből állt, mára már csak kettő maradt. Az iskolai részen jelenleg csak egy osztály van az egész iskolában. Az idei tanévben fognak elballagni. Mivel 26 fő alatt sajnos nem lehet osztályt indítani, így nem tudjuk fenntartani a szakképzést, mert nincs elég jelentkező. A tanulók létszáma jelenleg 357 fő, ebből a HH-sok száma 245 fő, a 3H-soké 200 fő. Elsődleges fókuszunk a kiemelten hátrányos helyzetű diákok tanítása. A diákok közül sokan küzdenek anyagi gondokkal. Mindent megteszünk, hogy a diákok szociális hátrányán segítsünk. Ez megfigyelhető az iskola profilján is, ami a szegénység és az alulképzettség köré épül. Sokan dolgozunk a diákokkal való szoros kapcsolat kialakításán is, mivel így tudunk közel kerülni hozzájuk és segíteni problémájuk megoldásában. Igyekszünk társként kezelni, nem fölülről irányítani őket. Ezen kívül a szülőkkel való kapcsolatápolás is nagyon fontos számunkra. Hétvégére tervezzük az ünnepeinket, hogy részesei lehessenek ezeknek a kellemes pillanatoknak. Minden sok munkát ró a pedagógusokra. Szerencsére a tantestület összességében nagyon jó csapat. Azt reméljük, a tréning által felkészültebben fogják tudni kezelni a hátrányos helyzetű gyermekeket. Azért látjuk fontosnak, hogy a tanárok ebből a szempontból is képzettek legyenek, mert úgy gondoljuk, hogy az iskola fő célja, hogy lehetőséget biztosítsunk ezeknek a gyermekeknek a jobb élet lehetőségére. Az életvezetési készségeket fejlesztő iskolakultúra program a nevelés dimenziójában tud jelentős hozzáadott értéket képviselni az általános iskolában. Amikor a pedagógusok szembesülnek azzal, hogy a gyermekek egyre növekvő hányada otthonról fizikai, szellemi, mentális, érzelmi hiányokkal érkezik az iskolába, és rájuk marad a korábban a családban elvégzett nevelés növekvő hányada, akkor ehhez működő, eredményes eszközökre is szükségük van. Az mára már nyilvánvalóvá vált, hogy a nevelés meg kell, hogy előzze a tanítást az intézményben. Éhes, kialvatlan, bántalmazott vagy elhanyagolt gyermekek nem képesek 45 percen át figyelni. Az életvezetést tanító iskolában a szokásos teljesítmény elvárások előtt a pedagógusok más szemüveggel is látják a diákokat. Azt tanítjuk meg nekik, hogyan fedezzék fel a gyermekekben az értékeket és a lehetőségeket, hogyan kommunikálják ezt olyan világosan, hogy azt ők is felfedezzék önmagukban. A hét szakás program, hát meglátásom szerint ez egy komoly iskola szervezeti és strukturális átalakulást igénylő folyamat, viszont az eredménye nagy valószínűség szerint az lesz, hogy a gyerekek magatartása tanulmányi átlaga nagy mértékben javulni fog, és hát bízunk abban, hogy az egész iskolában az összes pedagógus, az összes gyerek megfelelő módon fogja tudni elsajátítani, és tényleg a hozzáfűzött emények beváltódnak. Ehhez először saját életükben tanulják meg alkalmazni a kiemelkedően eredményes emberek hét szokását. Az út a felelősségvállalástól a célok kitűzésén keresztül a megvalósítás tanulásán átvezet az egyéni, személyes győzelmig. Ez azt jelenti, hogy az első három szokást alkalmazva önmagamért, a döntéseimért, választott céljai megvalósításáért felelős, független emberré válhatok. De ez a kutatások szerint, amire az életvezetés iskolája alapul, nem a végső célja az emberi jellem fejlődésének. A világ, amiben élünk, kölcsönös függőséggel átitatott. Ahhoz, hogy a kapcsolatainkban is eredményesek legyünk, és a 21. századi kompetenciáinkat továbbfejlesszük, szükség van arra, hogy a második három szokást is elsajátítsuk. A negyedik szokás a gondolkodj nyer-nyerben, egy attitűd, az ötödik szokás az először érts, aztán értesd meg magad, egy kommunikációs eszközt ad ezekhez, és a hatodik, a teremts szinergiát szokása pedig az alkotó, probléma megoldó együttműködéshez szükséges gondolati keretet és eszközöket ad, ahogyan minden szokás. Végül az élezd meg a fűrész szokásának elsajátításával válik lehetségessé, hogy mindaz, amit megtanultunk az első hat szokásban, azt meg tudjuk ismételni holnap, vagy bármikor később. Az egész hét szokással kapcsolatban, hogyha
azt kellene mondanom, hogy saját magam részéről nagyon örülök annak, hogy ezzel találkozhattam, ugyanis egy olyan szervezeti kérdésben lettünk okosabbak, amiben gyakorlatilag az egész életünket tudjuk átszervezni, és tudjuk jobbá és megvalósíthatóbbá tenni. A magyarországi bevezetés akkreditált pedagógus továbbképzéseken keresztül zajlik, és a mindennapok részévé teszi a 7 szokás szerinti működést az iskolában. Mindenki számára használható közös nyelvet, gondolkodási keretrendszert ad az érzelmi, szociális fejlődéshez, az önmagunk tudatos vezetésének napról napra tanulásához. Különlegessége éppen abban áll, hogy nem borítja fel az iskola hagyományos rendszerét, hanem a tanítási órákba illesztve, lépésről lépésre, más tananyaghoz hasonlóan tanulhatóvá teszi az életvezetési készségeket. Akár a folyosói viták, akár az ebédlőbeli viselkedések, vagy a közös programok kiváló teret adnak ezeknek a tanítására. Azt tapasztaljuk, hogy a programmal élő iskolákban rövid idő alatt szignifikánsan lecsökkennek a magatartási problémák, az agresszív megnyilvánulások száma, javul a gyerekek motiváltsága azáltal, hogy felhatalmazást kapnak a saját céljaik kitűzésére, eszközöket a problémás helyzetek megoldására, és a hagyományos pedagógiai szemlélet alkalmazása mellett tanáraik a 7 szokás szemüvegén keresztül mindig látják bennük az értékeket. Az életvezetési kompetenciaoktatás módszertani képzés első napján a csoport motivációja megfelelő volt a tanuláshoz. A vezető jelentős előrelépést tett a program iránti elkötelezettségben, támogatva ezzel a tantestületet is. Többen számoltak be arról, hogy a 7 szokás alkalmazásával eredményeket értek el, mind magán, mind szakmai életükben. Nekem van egy osztályom, bevezetésre került nálunk is a 7 szokás program, és mi az osztályfőnöki órák keretében tudunk elmélyedni a 7 szokás rendszerébe. Jelen pillanatban ott tartunk, hogy mindenki sikeresen megírta a küldetési nyilatkozatát, és éppen ezért, mert tudunk heti tervezést és napi tervezést is csinálni. Többen beszámoltak arról, hogy a 3. szokás, először a fontosat, valamint a 7. szokás, a megújulás szokását saját élethelyzetükben is sikeresen alkalmazzák. Könnyebben állítják fel a fontossági sorrendet, személyes feladataikat illetően is magánéletükre, pihenésükre könnyebben szakítanak időt. A gyerekek nagy érdeklődéssel fogadták ezt az egész dolgot. Számomra is nagyon jó, hiszen én is türelmesebb lettem azóta. Volt olyan résztvevő, aki a pedagógus képzés óta már elolvasta a könyvet, és így sikerült az ő személyét is teljes mértékben involválni. Ezen kívül sikerrel megtaláltuk a témaszakértőket, mind az alsó, mind a felső tagozaton, akik készek elmélyülni az ismeretanyagban. Jó lehetőségünk van arra, hogy kreatívan tudjunk haladni, és a csoport is jobban épül és fejlődik. A 7 szokás fánkat a mi 5. osztályunkból lévő fiúk tervezték meg és rajzolták föl. A hangulata én nekem nagyon tetszett. Igazából én nagyon sok személyiségfejlesztő és kommunikációs tréningen vettem részt a tanulmányaim folyamán eddig, és ez nagyon-nagyon tetszett, nagyon jó volt, nagyon tetszett az előadónak a hangsúlyozása, a beszédmódja, nagyon kellemes volt és nagyon jó élmény volt az előadásokon, illetve a tréningeken a képzésen részt venni. Én úgy érzem, hogy a gyerekekhez közel áll a program, elkezdik megérteni, hogy mit jelent az, hogy nyelvnyelvbe gondolkodj például, vagy először a fontosat. Úgy érzem, hogy jót tesz a konfliktusok kezelésében is. Úgyhogy én várom, hogy tovább folytatódjon a munka, és egyre sikeresebbek legyünk. Széchenyi 2020. Készült a Baranya megyei Fejlesztési Ügynökség Nonprofit Kft., a Délbékési Kistérség több célú társulása és a Délbékés Mezőgazdasági Termelőiért Közhasznú Alapítvány megbízásából.